a sárba. Ne higgy, kislány, a legény szavára. Fölvette és megmosta a sártól, mégis elmaradott a babámtól. Mit csinál maga? Mi? Mit csinál? Mit csinálja? Mit csinál maga? Benne a házba, fiam, unatkozok még. Nem jöhetek ki ilyen csak időben. Hát miért? Hát fázok. Hát öltözzen fel. Hát fel vagyok ki. Vigyázzon, nem megfázni. Az a Gergi, Gergi, add ide azt a pálinkát, te! Finom, Add le, Gergi. finom szilva pálinkát visz, Gergi. Megy pálinkát. Nem kell nekem, fiam, semmi, mert nekem van. Sörem, pálinkám, mindenem van. Ha hozzon kik? Csak keveredek még egy üvegből. Ahol mész, Mártonkánka? Nem hagyvánk? Na jó. Merre menjek, mondjad most már. Gergi, ez nem most jön Gergi. Jó, Gergi! Hát ha elesnétek, kijönnétek. Bá esne, Gergi. Nem tépek. Gyere, mert fusítinak. Mit csinálsz, Gergi? Né, mucskol az aszfaltot. Elügy, Gergi, te! Megkarcolta az aszfaltot, Gergi. Mi, lő a puskával? Állj félre, Gergi. Gergi, mind a kettőteket van. Na, lássuk. Hoppá! Gyere ki, gyere ki. Na, Ki? Nem jakok. El van ramolva, drága lövőszerem. Elromlott, nem tudok. az mi az ottan? Hát, vigyázz, gyermek, mert múltkor is teszek ki az újságba, mi az Isten robba. De én tedd azt is adok. Egy 90 esztendős vérasszony sétál az úton, és úgy énekel, hogy teli van az utca az énekkel. Ha énekelj valamit, no. Mit mondja? Ha valamit énekelj. Énekeltem? De kiskertembe jártam, azt. Mit? Kiskertembe jártam. Tinát láttam. Kislány, vigyázz! Ha. Kislány, a bugyira vigyázz! Vigyáztam én már leget, mégis bekaptam a legyet. Milyen legyet kapnak be ezek a kislányok? Nem tudom. Nem. Nem tudod, hát. Miért? Gergi, tudja. Én sem tudom. Tudjátok, Nem tudom, no. pucátok ott. Az mi az? Az egy szép eszköz. És a, Szerszám. mit kell csinálni? Egy szép szerszám. Na, Meg kell húzni az autónak a... ne menjek, mit csinálni. Erősen unatkozom.